Látjátok, gyerekek, milyen jó jót tenni és szeretni? Az embernek ezt a két dolgot kell megtanulnia. Jót tenni és szeretni. Mit kell tanulnunk még, tanár úr, hogy jó emberek legyünk? Hogyan éljünk, ha többé akarunk válni? Miért vannak rossz emberek is a Földön? Mitől lehetne még szebb a világ? Honnan tudhatjuk, mi az, ami igazán fontos az életben? Miért ilyen bonyolult a világ? Hogyan tudnék még jobb lenni? Valaki mondja meg, milyen az élet, valaki mondja meg, miért ilyen. Valaki mondja meg, miért szép az élet, valaki mondja meg, miért nem. Valaki mondja meg, miért jó az ember, valaki mondja meg, miért nem. Valaki mondja meg, miért lesz gonoszszá, valaki mondja meg, miért nem. Az emberekben ne azt nézd, hogy miük nincsen, hanem hogy miük van. Mert még a legnyomorultabbnak is van olyan kincse, mely belőled hiányzik. Tanulj meg mindenkitől tanulni. Valaki mondja meg, kinek kell innen, valaki mondja meg, kinek nem. Valaki mondja meg, ki hova érhet, milyen az íze az élet vizének. Valaki mondja meg, a hosszú évek miért tűnnek úgy, mint egy pillanat. Valaki mondja meg, mi az, hogy elmúlt, valaki mondja meg, hol marad. Életed pillanatokból áll. Így hát ez a pillanat az életed. Ha erre nem figyelsz jól, életed értelmetlenül elmúlik. Pedig telnie kellene tapasztalattal. Valaki mondja meg, hogyan kell élni, apám azt mondta, ne bánts más. Valaki látta, hogy bántottalak már, valaki látta, hogy bántottál. Valaki mondja meg, miért vagyunk itt, anyám azt mondta, hogy boldog légy. De anyám azt nem mondta, miért nem a földön, anyám nem mondta, mondd miért. Egyetlen parancs van, a többi csak toldás. Igyekezz úgy érezni, gondolkozni, cselekedni, hogy mindennek javára legyél. Egyetlen ismeret van, a többi csak toldás. Alattad a föld, fölötted az ég, benned a létra. Szórd szét kincseid, a gazdagság legyél te magad. Nyűjtsd szét díszeid, a szépség legyél te magad. Feledd el mulatságaid, a vígság legyél te magad. Égesd el könyveid, a bölcsesség legyél te magad. Pazarold el izmaid, az erő legyél te magad. Ósd ki lángjaid, a szerelem legyél te magad. Űzd el szánalmaid, a jóság legyél te magad. Dúld fel hiedelmeid, a hit legyél te magad. Törd át gátjaid, a világ legyél te magad. Vedd egybe életed, halálod, a teljesség legyél te magad. Kezedben van, nyitott szemmel álmodom, de nem vagyok magam. Arra születtünk, hogy tiszta szívvel szerethessünk, boldogok legyünk, boldogok legyünk. Arra születtünk, hogy mégse dobjuk el hitünket, hogyha szenvedünk, hogyha szenvedünk. Mint a mécses világ, itt sor egész életed, fordulj felém, ha megérted, mit mondok neked.